Függetlenül attól, hogy hallott-e már az elektromos egykerekűekről vagy sem, tudnia kell, hogy a reggeli munkába járás még sohasem volt ilyen stílusos. Egy egykerekűnél elmaradhatatlan a vonzerő, a modern kidolgozás és a praktikum. Emellett kivételes szabadságot nyújt vezetőjének, mert a kezeket vezetés közben szabadon hagyja. Természetesen, ha még nem ismeri az egykerekűeket, először meg kell tanulnia vezetni őket, hogy teljes mértékben kiaknázhassa a bennük rejlő lehetőségeket. Azonban akad még egy eldöntendő kérdés. Méghozzá az, hogy melyik egykerekű típust válassza. Ahhoz, hogy ön ki tudja választani álmai gépét, Max Brinke összeállította ajánlásait a kezdők és a már némi vezetési tapasztalattal rendelkezők számára készült egykerekűekről, valamint az abszolút profiknak szánt modellekről. Ha pedig egykerekűt kell választani, akkor az legyen egy igazán jó minőségű, a piac egyik legjobb márkájától, az InMotion-től. Vágjunk is bele! Ön az első vásárlói csoportba tartozik, ha még soha nem vezetett egykerekűt, de szeretné kipróbálni, valamint ha csak rövid, városon belüli utakra tervezi használni leendő egykerekűjét, vagy ha a választásnál a könnyű kezelhetőség és a minimális befektetés a legfőbb szempont. Ebben az esetben az InMotion márka két gépe, mégpedig a V5F, vagy a V8F a legalkalmasabb az ön számára. Míg az InMotion V5F egykerekű 14 hüvelykes kerékkel rendelkezik, addig a V8F kereke 2 hüvelykkel nagyobb. Mindkét gépnél a manőverezhetőség, a kis súly és a kompakt kialakítás dominál. Az egykerekűek világának megismerésére szánták őket, továbbá a város felfedezésére. Hasonló jellegük és fókuszuk ellenére azonban első pillantásra észre fog venni köztük néhány alapvető különbséget. Az InMotion V5F az abszolút minimumot kínálja, amit az ára is mutat. Ennek ellenére paraméterei megegyezhetnek, sőt egyes esetekben felül is múlhatják a hasonló áru, egyéni elektromobilitási gépekéit. A V5F legnagyobb előnyei az 550 W teljesítmény, a 40 km-es hatótáv és a kompakt méretek. Ezzel szemben az InMotion V8F ízelítőt ad a prémiumabb egykerekűk felszereltségéből. Csaknem 4-szeres teljesítményt és nagyobb hatótávot élvezhetnek azok a vezetők, akik egyszerű vezérlőelemekkel szeretnék feldobni egykerekűvel megtett utazásaikat. A LED háttérvilágítás, vagy az IP54-es nedvességvédelem vizuálisan is hozzájárul ehhez. Mielőtt eldöntené, hogy az InMotion V5F-et vagy V8F-et választja, válaszoljon arra a kérdésre, hogy mennyit szeretne beruházni egy kezdőknek szánt egykerekűbe, mennyire intenzíven fogja használni, és hogy csak az alapfelszereltségre van szüksége, vagy egy fejlettebb konfigurációra számít. Ebben a táblázatban az alapvető paramétereket is megtekintheti az előnyökkel és hátrányokkal együtt. Az InMotion V10F egyfajta köztes megoldás az egykerekűek két kategóriája között. Csak úgy, mint a V8F típus, ez a magasabb osztályba tartozó egykerekű is 16 hüvelykes kerékkel és 2000 W teljesítménnyel rendelkezik. Az eltérések a többi műszaki paraméterben találhatóak meg, hiszen az InMotion V10F-fel akár 75 km-es hatótávolságot, valamint akár 40 km/h maximális sebességet is elérhetünk. Ez a két egykerekű paramétereit és árcéduláját tekintve hasonló, így nehéz egyértelműen megmondani, hogy melyik felel majd meg az ön számára. Ilyen esetben a design lehet a döntő szempont. A gyakorlott vezetők leginkább 2000 W-nál nagyobb teljesítményű, nagy akkumulátorkapacitású egykerekűeket keresnek, amelyek aszfaltozott és földutakra egyaránt alkalmasak. Számukra két modell lehet az ideális. Az InMotion V11 és az InMotion V12.
Az előbbinek, azaz az InMotion V11-nek, az ütőkártyája a felépítése. Alapja egy 18 hüvelykes, felfújható kerék, az igazi csemege azonban a légrugózás. Ezzel nem csak rendkívül kényelmes lesz az utazás, de a nehezebb terepet is gond nélkül leküzdheti vele. Az InMotion V12 HT nem rendelkezik felfüggesztéssel, de méretei kompaktabbak, teljesítménye és hatótávolsága nagyobb, valamint gazdagabb a felszereltsége. Watched the northern lights flash, took a photograph on a Paris street. Have you ever climbed a tall tree? Asked someone for mercy. A könnyebb átláthatóság érdekében nézzük a számokat. Az InMotion V11 2200 Watt teljesítményt és 1500 Wh akkumulátorkapacitást rejt magában, ami 120 km-re elegendő. Csúcssebessége 55 km/h. Legnagyobb előnye azonban a már említett felfüggesztés. Ehhez képest az InMotion V12 HT akár 2800 wattot is kínál, ami a maximális sebességet pontosan 60 km/h-ra növeli. Akinek 2500 wattra van szüksége, de akár 70 km/h óránkénti maximális sebességet szeretne, válassza a V12 HS változatot. A V12 HT azonban nem csak gyorsabb lesz, mint a V11, hanem messzebbre is viszi, mégpedig 150 km/h. Annak eldöntését, hogy melyiket válasszuk, ismét néhány kérdés megválaszolásával dönthetjük el. Ha ön mindenekelőtt a kényelmet részesíti előnyben, és csak a nehezebb terepen való vezetéshez van szüksége kellő erőre, akkor nagyobb valószínűséggel választja a V11-es modellt. Ha egy igazán sokoldalú gépet szeretne, amely képes kezelni a könnyű terepet, a hegymenetet, az álló helyzetből történő éles gyorsulást és a nagy hatótávot, akkor az ön számára az InMotion V12 HT a jobb választás. A két gép ára hasonló. Ha az eddig felkínált egykerekűek egyike sem nyerte el az ön tetszését, és nem is szeretne kompromisszumot kötni a kényelem, a terepjáró képességek és a műszaki paraméterek tekintetében, akkor egyetlen lehetősége marad. Az InMotion márka csúcsmodellje abszolút szörnyeteg az egykerekűek között. Ismerje meg az InMotion V13 Challengert. Mindazt, amit az InMotion V12 HT kínál, a Challenger megduplázza. Ennek az eredménye a 4500 watt névleges teljesítmény, amely a maximumon elérheti a hihetetlen 10.000 wattot. A 200 km-es hatótávolság, a 22 hüvelykes kerekek és az akár 90 mm-es rugóúttal rendelkező felfüggesztés azt jelenti, hogy a V13 Challenger egyszerűen nem ismer akadályt. Azonban mindez egy ilyen egykerekű méreteit és praktikumát hátrányosan érinti, ezért jobb, ha inkább erdei utakon köröz vele, mint hogy városi közlekedésre használja. Az erdőben teljes mértékben felfedezheti, hogy az InMotion V13 Challenger valójában milyen vadállat. Mint láthatja, az InMotion márka portfóliójában mindenki megtalálja a számára megfelelő modellt, ami csak a képzeletén, az egykerekűekkel kapcsolatos tapasztalatán, az útvonaltervein és a költségvetésén múlik. Ezért ezen követelmények alapján a Max Blinke megpróbálta kiválasztani az ön számára legmegfelelőbb egykerekűeket. Most, hogy már tisztában van azzal, melyik típust válassza a következő kalandjához, látogasson el a Max Blinke webshopba, ahol az összes InMotion egykerekűt megtalálja a piacon legalacsonyabb áron. Alább a kommentekben mondja el nekünk, hogy önnek melyik InMotion egykerekű tetszik a legjobban. Ne felejtsen el feliratkozni a Max Blinke csatornára, ahol max értékeléseket, unboxing és egyéb videókat találhat nem csak az elektromos egykerekűek, hanem a rollerek világából is.